Halló, halló, sziasztok, szép napot minden magyarnak, határon és innen és túl. Most listázzák a kadérát, a Biden szem fél óra múlva kerül fel hivatalosan is. Tü-tü-tü-tü. Ja, ebből csak lesz kezdőkép. Azt mondja, hogy... Na szóval, hol vagyunk, itt vagyunk. Binance listázza a kadénát, ma reggel 6-kor adták ki, 4-7-kor. Kösz szépen, Lucky Stewie, hogy mondtad. De zsír. Már jól ébredtem így reggel. Azt mondja, hogy igen, milyen párokkal, tehát 11.30 UTC-hoz, mi 1 órával előrébb vagyunk nálunk, 12.30, fél órán belül listázva lesz a kadéna. Most már lehet beküldögetni. Ami a lényeg, hogy én reggel 9-kor már küldtem 10 kadérát, nem az egész 1003-at, nem merem még, bár lehet, hogy úgy kellett volna, a franc se tudja. 10-et küldtem tesztből, elég drága egyelőre, nem tudom, majd gondolom, ezt konszolidálunk hosszú távon. A KuCoin úgy engedi, hogy egy kadénát levon, ugyebár az vagy 2000 forint, vagy ilyenek most. Meg hát estére már lehet, hogy 3000 is lesz, vagy 4 is, majd meglátjuk. Azt mondja, hogy úgy elküldtem 10-et, reggel 9-kor küldtem, kb. 11-kor írta, hogy kiment a KuCoinról, de még mindig nem jött meg a Binance-re. Nem tudom, lehet, hogy csak azért, mert csak fél óra múlva fogják majd hivatalosan mutatni, hogy milyen kadéna érkezett át a Binance-re, majd meglátjuk. Egyelőre csak egy teszt 10 kadénát küldtem, de amint megérkezik, ha mutatja a Binance, hogy megjött rá 10, akkor küldöm a többit is. Mert ugyebár most nagyon-nagyon figyelni kell, ugyanezt csinálta a Flux is. Hát azt most itt napja fogom megmutatni, a Flux is, vagy óraiba lehet 4 órásra visszatekerni. Azt mondja, hogy Flux, itt volt a Fluxnak már nagyon régen, nem tudok annyit visszatekerni. December 10-én volt, ugyebár ez a gyertya volt, ez az óriás gyertya, amikor felkerült a Binance-re. Úgyhogy 130%-ot nőtt a Flux, akkor egyetlen nap alatt, amikor felkerült a Binance-re. Azt mondja, hogy tessék, 138%-ot. És akkor utána persze korrigált vissza, tehát van itt egy nagy kanóca tetején, úgyhogy amennyit megtartott belőle, így is megtartott 50%-ot. A kadéna most reggel 6 dollárról indult, meglátjuk majd ehhez képest, hogy... De hát 50%, 9 dollár, ilyesmi, szerintem én abba bízok, hogy ma már, most már a 10 dollárról legalább stabilizálódni fog, szerintem. Hogyha úgy vesszük, hogy csak ugyanezt lemérjük, persze nem biztos, hogy ugyanaz fog végbe menni, azt mondja, hogy ez majd később. 130 akárhány százalék, akkor mondjuk 14-15 dollárra, itt meg van a 16-os határ, lehet, hogy a 16-ról fog kicsit majd visszafordulni. Vagy nem kicsit, mert komolyabban is, mert nagyon ki fog valószínűleg most lőni. Én abba már nagyon bízok, reménykedek, hogy ugye már inkább mutatom, hogy kb. Mire gondolok, azt mondja, hogy 15 perc, nem jó. Egy jó, hogy nem látni, csak a napiban látni a tetejét, akkor át fog menni, hogy nem lehet a kisebb nézetben látni még. Na jó, azt mondja, hogy én abban bízok, hogy ma így felmegy, vagy 10, akármennyi, 13-16 dollárra, ilyesmi, és akkor visszakorrigál, de már nagyon-nagyon bízok benne, hogy mostantól már fixen a 10 dollárt megtartja, és 10 dollár alá többé nem fog lemenni. Na jó, gyorsan, hogy lássátok ti is, teszem ki mindjárt a híreket, és akkor még itt annyi, hogy ugye már pok, sőt, ezt lehet, hogy kicsit balra húzom, és akkor mérek egyet, aztán lehet, hogy ez lesz a kezdőkép. Mai nap reggel 6-tól már nőtt is 30%-ot. Pok. Jó, mindegy, legyen itt. Oké, és akkor még egy kezdőképes akármis. Jó, elszakadt ez a bigyó. Jó, legyen az a záró, oké. Zárom is, teszem fel a híradót, aztán este meg is ezt a bónusz részt, és akkor este pedig jövök a többi plusz infóval. Jó, na, sziasztok addig is!